indítsuk, aminek a címe Zokni mese. Zokni mese. Zokni mese. Hát igen, van, hogy az embereknek nincs meg az zoknia, vagy olyan, mintha valaki kiharapott volna belőle egy darabot. Nálatok hány zokninak vezetni ma mostanában? Hány páratlan párti előtt az zoknis fiókban? Nálam rengeteg. Sokszor akkora lyuk lesz rajtuk, hogy a lyuk megeszi a maradék anyagot, és egyszerűen felszívódik. Ilyenkor meghagyom a másik év felét, hát ha lesz egy másik elveszem ugyanolyan, vagy hát ha kell valakinek. Néha teljesen évzoknik tűnnek el. Éjszaka minden életre kell. Esténként a sötétben megjelenik a nagy zoknifaló, és sajnos a zokniaim eléje másznak. Reggel azért nem találom sehol a félzoknimat. Persze az is lehet, hogy az ágyban tartó mögött reszketnek a nagy zoknifalótól. Nem lennék mosógép mögötti zokni. Ott a sötétben nem lehet más, csak sírni. Egyedül ott vagy bent a sötétben. Leesve a földre, nem hiányzol senkinek. Nincs remény, hogy rád találjanak, hisz mosáskor páratlan zokni mindig akar. Talán takarításkor fedeznek fel újra, de addig meg is bolondulhatsz. Szegény kis párat. De ha szerencséd van, járhatsz úgy, hogy egyből megtalál a gazdi, a kiszabadításodon mindent meg fog tenni. Zokni mese,